tudom gyorsabban csináljam, gyorsabban? Légy szíves. Mégsem tudom. Most majdnem elvágtam magam, de mindig túlélem a sebesülésnél. De hülye vagyok, most már eltörhetnék. Ez? Össze. Hát ez az. De kell. Jó, Lali, raktál tüzet. Inkább pörköltet vett fel, azt mutasd. Kiába ül a fakanál, meg kéne kavarni. Akkor miért nem kavarod meg? Most egy kicsit tekít. Ő is elég buta, kell tőle valamit. Na. Mikor született István király?